Üdvözlöm Önöket, én Ambrus Ádám vagyok, ez pedig a Mindent tudni akarok. Sorozatunkkal a kulisszák mögé visszük Önöket, megmutatjuk, hogy hogyan működnek azok a szolgáltatások, amelyeket a mindennapokban igénybe veszünk. Sőt, kiderítjük azt is, hogy miből és hogyan készülnek azok a termékek, amelyeket a boltokban vásárolunk meg. Ma annak fogok utána járni, hogy mi történik egy autóval, amíg az autószervizben megjavítják. Tartsanak velem! Itt tegyünk, ha felvillan egy hibajelzés az autónk műszerfalán. Megmutatjuk, mit jelentenek a különböző piktogramok. Tudják, hogy néz ki az a szerkezet, amely az ABS-t, vagyis a blokkolásgátló fékrendszert vezérli? Most megmutatjuk. Tippeket adunk ahhoz is, mire kell ügyelni egy szervizben, hogy ne csapjanak be minket. És megmutatjuk azt is, hogyan lehet megjavítani vagy felújítani egy motorvezérlő egységet, ahelyett, hogy kicserélnék. És akkor most megnézzük a hibakódokat, ugye ráadom a gyújtást. Igen, és tudod egyébként, hogy mit jelentenek ezek a lámpák az autóban, hogyha kigyulladnak? Hát, megnézzük, azt mondja, van egyszer egy ABS, az könnyű kitalálni. Igen. Ugye, mellette, láttunk, most eltűnt éppen. Igen. Ha leveszed a gyújtást és újra, akkor újra felgyullad. Az egy ilyen kipörgésgátlónak a jele akar lenni? Nagyon közel jársz, igazából az a menet stabilizálónak a hibakódja szokott lenni, de a kipörgés, van amikor kipörgésgátló igazából. Ez is sárga kategória. Ez is sárga, igen. És akkor ott van még egy, ami viszont szerintem már a motor vezérlésre utal, igaz? Igen, pontosan. Még egy nagyon fontos, hogy bal oldalt ezeket a pirosakat nézd. Olaj, kézifék, Igen. Akkumulátor, Igen. és a biztonsági öv. Igen, ott, ami elaludt, még azt mondd meg nekem, hogy micsoda. Az a légzsák visszajelző. Az a légzsák visszajelző, az, hogyha világít, akkor nincs semmilyen védelmed ütközés esetén. Nagyon fontos egyébként, hogy ezeknek a lámpáknak pontosan így kell, hogy működjön, tehát amikor ráadod a gyújtást, akkor föl kell, hogy villanjon, hogyha mész autót vásárolni, akkor ezt mindenképpen figyeld, mert van, amikor leszokták ragasztani ezeket a lámpákat, vagy például át szokták kötni máshova. Tehát gyújtásráadáskor ennek az összes lámpának föl kell, hogy gyulladjon, és amikor beindítod az autót, akkor mindennek viszont ki kell, hogy aludjon. És a nagy sárga az az izzót jelzi? Az egy izzóhiba, igen. Ezen az autón. Az nem olyan veszélyes, ezt meg lehet oldani. Az nem. Autóelektronikai problémákkal érkeznek a kocsik ebbe a több mint 500 négyzetméteres szervizközpontba. Nem csak személyautók, hanem traktorok, kamionok, mezőgazdasági gépek és buszok is. Az Autodigit Kft. Egyszemélyes vállalkozásként indult 15 évvel ezelőtt, ma már a nemzetközi piacra is exportálnak. Egy magasan képzett villamosmérnök csapat segíti a szerelők munkáját. Folyamatosan újabb és újabb fejlesztéseken gondolkoznak. Néha éppen a levezető csocsózáskor jön a nagy ötlet, a játékba most engem is bevettek. Közben azt mesélték, sokszor olyan problémákra kell megoldást találniuk, amelyhez a hajszálnál 10-szer vékonyabb áramköri összeköttetéseket kell megjavítani. Melyek azok a legjellemzőbb hibák, amelyekkel leggyakrabban megkeresnek titeket az ügyfelek? Egyrésztről ugye akut problémákkal, hogyha mondjuk valamilyen visszajelző lámpa kigyullad a műszerfalon, esetleg nem vált az automataváltó, vagy mondjuk folyamatosan csipog a kilométeróra, hogy ABS vagy légzsákhiba van, ez az egyik. A másik pedig egyre több szerencsére a tudatos autós, aki prevenciós jelleggel meg szeretné előzni ezeket a hibákat, és ezeket a vezérlőegységeket elhozza előre, és azokat megjavítjuk. Ezek itt ugye, amik láthatók, ezek Igen. a vezérlő elektronikák. Igen. Megmutatnád nekem, hogy melyek ezek? Az első és talán legfontosabb az a motorvezérlő, ugye, hogy nem jár a motor, akkor az autóval nem sok mindent tudunk kezdeni. A motorvezérlő az, ami érzékeli a gázpedált, hogy mennyire nyomod meg, és ennek megfelelően adja az üzemanyagot, de egyébként például magának a motornak a hűtéséről is ez az egység gondoskodik. Van, ami ilyen egész kisméretűre össze van zsugorítva, de például mondjuk egy kamionnak az elektronikája az ehhez képest már jóval nagyobb. Ez a következő? Ez a következő, ő a fékezéskor segít bennünket. Ez az ABS, vagy más néven blokkolásgátló. Ugye ő 3 részből áll, az elektronikából, a hidraulikából és a szivattyúmotorból. Ez alatt a fedél alatt találjuk az elektronikát, ami érzékeli a kerekeknek a fordulatszámát, és hogyha valamelyik kerék blokkolna, akkor itt ezeken a szelepeken keresztül beavatkozik, és kialakítja a megfelelő féknyomást az adott körben.
Ennek egyébként van egy fejlettebb változata is, az már ugye menetstabilizálóval is rendelkezik. Tehát, hogyha mondjuk egy kanyarba megcsúszol kifelé vagy befelé, akkor visszatereli az autót a helyes ívre. Ez inkább összkerékhajtású autóknál van, vagy? Nem, ez bármilyen autónál, tehát hogyha az autód eleje csúszik meg, akkor ugye befelé igyekszik húzni a kanyarívre, ha pedig a hátulja csúszik ki, mondjuk pont egy hátsókerekes autónál, akkor pedig a hátulját igyekszik összeszedni, úgymond. Okay. A következő elektronika, ilyet csak automataváltós autókban találunk, mert hogy ez az automata váltóvezérlő elektronika, ez egy ilyen általában furcsa alakú komputer. Ez azért van így, mert ez magában a váltóban, a váltóolajban helyezkedik el legtöbbször. Ugye itt van az elektronika, ennek is vannak fordulatszámszenzorai, ezeken keresztül érzékeli a fogaskerekeknek a fordulatszámát, és dönti el azt, hogy mikor kell váltani. Most magát a váltást azt általában ilyen kis szelepeken keresztül éri el, ezekkel kapcsolgatja azt, hogy merre menjen a hidraulikatömbben az olajnyomás, és így éri el azt, hogy váltani tudjon az autó. És milyen tünetünk van, hogyha ez meghibásodik? Például az, hogy az autó nehezen gyorsul, lehet, hogy egyáltalán nem vált sebességet, olyan is van extrém esetben, hogy ki sem tudjuk venni P-ből, tehát parkolóállásból az autót, mert nem engedi a váltóvezérlő elektronika, hogy ezt megtegyük. Akkor nézzük tovább, milyen vezérlés van még. Nagyon fontos elektronika, ami most következik, ez egy kicsi, de annál fontosabb dolog. Ez az ütközéskor véd meg bennünket, ez a légzsákvezérlő. Őrá vannak, benne is van egy gyorsulásérzékelő, illetve az autó több pontján el vannak helyezve érzékelők, és amikor ütközik az autó, akkor ő az, aki kinyitja a légzsákot. A légzsák lámpa, hogyha világít, akkor onnantól kezdve nem működik az egész rendszer. Végül, de nem utolsó sorban a műszeregység, amit ugye hétköznapi nyelven kilométerórának szoktunk nevezni. Ugye magában kilométer per órát. Igen. Szóval, hogy az autóban ugye rengeteg elektronika van, ahogy láttuk, ennél sokkal több egyébként, legalább 10-szer több egy modern fejlett autóban. És meg hát ez már digitális. Ez digitális, igen. Most ezek is mind az autón belül egy ilyen belső hálózatra föl vannak fűzve, és ő az, aki ugye nekünk megjeleníti azokat a fontos információkat, amit nekünk tudni kell. Tehát a kilométerről ennyit csinál csak, viszont fontos, hogy ő is egy külön komputer, tehát így tud kommunikálni az összes többi egységgel. Egy átlagos autónál miből derülhet ki a turpisság, hogy visszatekerték az órát? Több helyen le lehet ellenőrizni, tehát ahogy mondtam, több helyen tárolja a kilométerállást ilyenekből, de nem is feltétlen az ilyen hókusz-pókuszokba kell belemenni, hogy az utolsó elektronikának az utolsó bátyjában megtaláljuk azt, hogy igen, már pedig bennünket átvertek, mert ez más oknál fogva is lehet. Tehát például mondjuk, hogyha egy body modult vagy egy ajtómodult kicserélsz az autóban, ami szintén tárolhatja a kilométerállást, akkor lehetséges, hogy ott más alvásszámot, más kilométerállást fogsz találni. Én azt gondolom, hogy ha autót vesz az ember, akkor egyrésztről fontos, hogy ki az, akitől veszi, nézzük meg a fizimiskáját az embernek, másrésztről pedig nézzük meg az autót úgy általában, mint egy tárgyat. Tehát, hogyha azt látjuk, hogy le van kopva, le van sikálva, hiányzik, össze van karcolva, stb., akkor az autó valószínűleg belül is olyan lesz. Persze aztán lehet ilyeneket csinálni, hogy újra bőröztetik a kormányt, kicserélik a pedálokon a gumikat, meg ilyesmi, de például a váltószoknya, a pedálok, a kormány kopottsága, ezek mind-mind olyan árulkodó jelek lehetnek, a szőnyegnek a kikopása, ami el tudja nekünk, tehát aki tud ezen a jelek nyelvén olvasni, az ki tudja olvasni anélkül, tehát ránézünk egy autóra, akkor a kilométer óra állásától függetlenül meg tudjuk becsülni, hogy abban körülbelül mennyi kilométer van. Mi a helyzet akkor, amikor a műszerfalon világítanak a lámpák? Ugye az autó jelzi, hogy valami baj van, ezt nagyon fontos, hogy komolyan vegyük, mert valamilyen rendszer nem működik egyáltalán, vagy nem működik megfelelően. Ugye attól függően, hogy ez egy piros vagy sárga lámpa, ugye a pirosakat nyilván fontos, hogy egyből komolyan vegyük. Itt lehetséges, hogy valamilyen életvédelmi rendszer nem működik megfelelően, tehát akár egy légzsák, akár egy ABS, illetve ha egy sárga lámpát kapunk mondjuk egy check engine
vagy ilyesmit, akkor nagyon fontos, hogy ezzel megelőzhetünk egy későbbi igen komoly kárt. Tehát ezért érdemes komolyan szükséges, igen, és elmegyünk egy szervizbe, ahol kiolvassák a hibakódokat. És egy meghibásodott vezérlő az javítható, vagy csak cserélni lehet? Hát ezek a vezérlők igenis javíthatók, tehát ezeket bár sokszor az egyszerű gyárthatóság miatt például úgy gyártják, hogy ezek nem olyan egyszerűen lehessenek javítani, viszont megvan mindenre a megfelelő technika, amivel ezt szét lehet szedni, meg lehet javítani. És egyébként, ha már itt tartunk, akkor különbséget kell tenni javítás és felújítás mellett pont az elektronikánál. Ugyanis a javításnál ugye csak az adott hibát megszüntetjük, a felújításnál pedig úgy szoktam mondani, egy kristálygörömbbe próbálunk nézni, és megpróbáljuk megbecsülni, hogy mik azok az alkatrészek, amik el fognak romlani, és akkor ezeket a több pici apró alkatrészt, ezt mind kicseréljük, és ezáltal egy felújítást érünk el. Hogy miként zajlik egy felújítás, azt hamarosan megmutatjuk. Egy nagyon különleges zselés hibrid motorvezérlő egységet szedünk majd ízekre. Előtte azonban irány az udvar, miután éppen most hoztak be egy kamiont javításra, nem hagyhattam ki, hogy megnézzem, milyen motor működteti ezeket a monstrumokat. Egy kamion esetében hol található a vezérlőegység? Egész érdekes helyre, a motorblokk oldalára van felszerelve, és ugye ennek az a hátránya, hogy ez itt folyamatosan kapja a hőingást és a rezgést, és emiatt érdekes módon ezeknek a kamionoknak, amire azt várná az ember, hogy sokkal többet ki kéne, hogy bírjon, 4-5-6 éves korára is tönkre tud menni a vezérlőegysége, ugye ez közelről így néz ki, ez van ott zöldre festve és felszerelve a kamion oldalára. És a javítása az ugyanúgy történik, csak nagyobb maga az egység, de ettől függetlenül ugyanazt gyakorlatilag ugyanúgy, ez is csak egy elektronika, ezt is meg lehet ugyanúgy javítani, semmi különbség nincs benne, annyi talán, hogy itt ezeknek az ügyfeleknek sokkal fontosabb az, hogy ne legyen a munkából kiesés. Tehát jó dolog az, hogyha tudnak kapni egy cserevezérlőegységet, amivel addig tudják használni tovább a kamion, és amikor elkészült a javítás, akkor pedig vissza van cserélve. Ezt a kamiont is, akárcsak a többi járművet vagy beküldött alkatrészt először alaposan átvizsgálják. A javításhoz ugyanis pontosan tudni kell, mi hibásodott meg. Az elektronikai alkatrészek többsége javítható. Érdemes ezért körülnézni a szerelőműhelyek között, hiszen a javítás olcsóbb, mint a csere, ráadásul zöldebb megoldás is. Akkor ezzel most, hogy kiszereltétek és megjavítjátok az alkatrészt, nem kell újat venni, így környezetkímélő is, ugye? Persze, természetesen ez egy nagyon környezetbarát megoldás, hiszen nem kell a régit kidobni, nem kell egy újat előállítani, ugye ez rengeteg energiába kerül, hanem az eredeti vezérlőegység az eredeti helyén nyugodtan élheti tovább az életét. És ha már a környezetvédelemnél tartunk, mi a helyzet az elektromos autókkal? Természetesen ezeknek az elektronikái is javíthatók. Ezek sem különbek, mint a hagyományos belső égésű motoros autóké, ugyanolyan elektronikák vannak benne, amit pontosan ugyanúgy tudunk javítani. Egy szakembernek ma már számos műszer és számítógépes program áll a rendelkezésére, hogy kiderítse, mitől állt le, vagy működik rosszul egy autó. Most meg is mutatom, hogyan diagnosztizálnak. Annyit elmondok előre, mint kiderült, csak a gépekre nem lehet hagyatkozni. A sorok között ugyanis tudni kell olvasni, vagyis mindig olyan szervizt válasszunk, ahol értelmezni is tudják a hibajelzéseket. Milyen módszerrel lehet kideríteni, hogy mi a pontos hibája az autónak? Diagnosztizálni kell az autót, ezt diagnosztikai műszerrel tudjuk megtenni. Az a legjobb, hogyha az autóra magára a hibakor rá van dugva a diagnosztikai eszköz, és a hibakód kiolvasásra kerül. Ezt persze meg lehet tenni később is asztalon, tehát föl lehet éleszteni egy vezérlőegységet, és ki lehet belőle olvasni, de mégiscsak ez a legjobb megoldás. Maga a diagnosztikai program hogy működik, ez milyen információt ad a szerelőknek? Ezzel ki tudjuk olvasni többek között a hibakódokat. Itt például az a problémája az autónak, hogy az autó rángatott, nehezen lehetett gázt adni, és ahogy itt megnézzük a hibakódokat, több erre utaló hibakódot is találunk, illetve van benne egy olyan hibakód is, ami egy elég trükkös, tehát nagyon fontos, hogy aki csinálja a diagnosztikát, annak legyen kellő rutinja és értsen hozzá, ugyanis a hibakód magában még nem biztos, hogy pontosan azt fedi le, amit valójában cserélni kell, hanem útmutatást ad nekünk, hogy melyik részen keressük a problémát.
Előfordulhat gyakran az is, hogy a csere után is visszatér ugyanaz a hiba, ez hogy kerülhető el? Érdemes olyan szervizbe vinni, ahol protokollok mentén dolgoznak, és tudják is értelmezni ezeket a hibakódokat, illetve ahol minél hosszabb garanciát vállalnak a javításra, tehát hogyha újra felmerül egy hiba, akkor ezt újra akár garanciában meg tudják vizsgálni. Hogyan lehetünk biztosak abban, hogy nem vernek át minket a szervizben, például a garancia, ez erre egy biztosítékot jelenthet? Nagyon fontos, hogy kapjunk egy korrekt és vezetett munkalapot, amin rajta vannak az aktuális hibakódok, ehhez jogunk van, hogy ezt megkapjuk, illetve nézzük meg a szerviz referenciáit, hogy mivel rendelkeznek, és természetesen minél hosszabb garanciát adnak rá, annál értékesebb ez a javítás. Hogy valóban értékes-e a javítás, vagyis hogy sikerült-e elhárítani a hibát, számos teszten ellenőrzik. Hamarosan megmutatom, hogyan. Most viszont megnézzük, hogyan újítják fel azt a bizonyos hibrid motorvezérlőegységet. Mindjárt hallhatják, miért is hasonlítják ezt egy koponyaműtéthez. Ez a zselés hibrid elektronika, amiről beszéltem neked. Ha megnézzük, akkor itt egy kerámia lapkára van integrálva az összes kis félvezető áramkör. Szemben ugye a hagyományos nyáklapos technológiával. Itt zöld színű ez a nyáklap, minden kis fekete alatt van egy IC. Ennél a megoldásnál viszont már ezeket a kis fekete műanyag védőburkolatokat elhagyták, és itt egy ilyen ragadós zselével van leöntve az egész. Most ez annyira érzékeny ez az áramkör, hogy ha rossz helyre belenyúlok, vagy akár csak hozzáérek, akkor azonnal tönkremegy. Tehát ez körülbelül olyan, mintha egy nyílt koponyával egy ember lenne itt a kezembe, vagy ember feje lenne a kezembe. Az emberi hajszálnál 5-ször vékonyabb aranyszálakkal vannak bizonyos összeköttetések megvalósítva. Tehát ez egy igen bonyolult áramkör. És a felhasználó szempontjából miért előnyös ez a megoldás? A gyártónak sokkal egyszerűbb és olcsóbb előállítani egy ilyen terméket, hiszen kevesebb anyag kell hozzá, és ezáltal azért előnyös ez a felhasználónak, mert a végén a végterméket olcsóbban meg tudja kapni. Nézzük meg a gyakorlatban, hogyan működik a bevizsgálás. Kollégám segítségével akkor ezt most meg is mutatom neked. Egy mikroszkóp alatt fogja nézni? Igen, persze, természetesen, hiszen annyira vékony kis arany és alumínium szálakról van szó, hogy csak ez alatt látjuk azt, hogy mi a helyzet ezzel az elektronikával. Most egyébként azt fogjuk látni, hogy a kollega bevizsgálja azokat a hibákat, ami egy leggyakoribb típus hibája ennek a vezérlőegységnek, és ezen kívül még el fogunk végezni majd egy másik mérést is rajta. Itt megpróbálunk, amint már említettem neked, egy ilyen kristálygömbbe nézni. Ez azt jelenti, hogy megpróbáljuk megjósolni, hogy mik azok az alkatrészek, amik sokkal később el fognak romlani, és erre mindenféle ilyen alternatív megoldásokat keresünk, hogy tudjuk előrejelezni egy alkatrész későbbi meghibásodásának a valószínűségét. Én is belenézhetek a kristálygömbbe? Persze, ez igazából nem a kristálygömb csak a tudás, de a mikroszkópba belenézhetsz. Ilyen kis utakat, meg mindenféle érdekességeket. Sugárutakat látok. Igen, sugárutakat látsz, meg ami aranyszínű, az valóban aranyból is van benne. Ha itt megfogod, csak ha itt ezt megfogod, akkor így tudod így jobbra-balra tologatni, és akkor végig tudsz pásztázni az egész komputeren. Nagyon komoly. Most már azt hiszem, hogy érted, hogy miért mondom azt, hogy ez egy nagyon-nagyon veszélyes, ennek akár csak a szétszerelése is, hiszen annyira kis finom, annyira kis picike benne minden, hogy... Igen. Köszönöm. Hogy ez tényleg a nyílt agysebészet kategória. A javítás vagy felújítás után mindig tesztelések sorozata zárja a munkát. Azt, hogy hibátlanul működik-e az alkatrész, többféle módon is ellenőrzik. Most itt állunk a tesztautó mellett, ami az utolsó állomás. Erre miért van szükség? Először is menjünk végig az egészen, hogy miken mentünk most eddig keresztül. Bevizsgáltuk a vezérlőegységet, és valóban kiderült, hogy ez hibás.
utána eltávolítottuk a zselét, aztán utána megjavítottuk azokat a típushibákat, amiket tapasztaltunk rajta, majd ezt leellenőriztük asztalon, és most tartunk itt a tesztautónál, ahol is leteszteljük, hogy tényleg jól sikerült a munkánk. Azért van erre szükség, mert ez az autó, ez egy biztosan hibamentes autó, szemben mondjuk a saját autójával, ahol lehetnek más egyéb hibák is, és ezen az autón tudjuk egyértelműen garantálni azt, hogy semmilyen hiba nem marad a vezérlőben. Tehát itt ezt a vezérlőt most felszereltük ide, meg fogjuk nézni az élő adatokat, kivezérléstesztet fogunk csinálni, és hogyha minden rendben van, akkor beindítjuk a motort és protokoll szerint járatjuk. És mi a helyzet mondjuk egy kamion vagy egy munkagép esetében, amit nem tudtok itt helyben letesztelni? Erre is van megoldás, ezt asztalon fel tudjuk éleszteni, be tudjuk kötni, tudunk neki olyan jeleket szimulálni, hogy ő elhiggye, hogy valójában egy gépben dolgozik, és így is le tudjuk tesztelni, tehát le tudjuk ellenőrizni a munkánk végeredményét. És akkor most mi is teszteljük le a végeredményt, lássuk, működik-e a felújított vezérlőegység. Most akkor mit látunk a diagnosztikában? Az, hogy az autó hibamentes, kivezérléstesztek is teljesen tökéletesek, tehát innentől kezdve készen van az autó arra, hogy indítható legyen. És akkor ez azt jelenti, hogy ha most beindul, akkor tulajdonképpen nyertünk és sikerült a javítás. Majdnem. Akkor vagyunk készen, hogyha a teljes beindítás utáni tesztprotokoll lefutott, de ez mindenképpen egy sarkalatos pont, hogy beindul az autó. Na nézzük meg. Ó, hát gyönyörűen muzsikál. Ez volt a Minden tudni akarok, tartsanak velem jövő héten is, műsorunk visszanézhető a tv2.hu oldalán, kövessenek bennünket közösségi oldalainkon, és találkozunk jövő héten. Viszontlátásra!